Hi there, I'm Ákos from Magyaráz.com. Today's video will be mostly in Hungarian about the 5 ways an online Hungarian tutor can get you fluent faster. If you need subtitles, check the YouTube settings or follow the link in description for full transcription on Magyaráz.com. Ha komolyan veszed a nyelvtanulást, mert valószínűleg próbálkoztál nyelvi alkalmazásokkal, tankönyvekkel, YouTube videókkal. Ezek az eszközök mind hasznosak lehetnek, de semmi sem ér fel azzal, amikor egy anyanyelvi magyar tanárral tanulsz online. A személyre szabott iránymutatás, az élő beszélgetések és a kulturális háttér mind hozzájárulnak ahhoz, hogy igazán hatékony legyen a tanulás, különösen, ha a célod a folyékony beszéd. Disclaimer. The creator of this video fully supports self-learning. The most effective way to learn a new language is with a combination of various methods. But Íme 5 hatékony módszer, amellyel egy online magyar tanár gyorsabban segít elérni a nyelvi céljaidat, mintha egyedül próbálkoznál. Személyre szabott órák. Csak neked. Nincs két egyforma nyelvtanuló, éppen ezért hatékony az online magyar tanárral való tanulás. A tanár felméri a szintedet, céljaidat és a tanulási stílusodat, majd ezek alapján tervezi az órákat. Beszélgetésre szeretnél fókuszálni? Vagy túl nehéznek találod az igeragozást? Vagy épp a honosítási interjúra készülsz? A tanárod pontosan azokra a területekre fog készülni, amire szükséged van. Se többre, se kevesebbre. Rugalmas időbeosztás, ami segít a rendszerességben. Egy új nyelv megtanulása következetességet igényel, amit sokkal könnyebb fenntartani, ha nem kell más időbeosztásához alkalmazkodnod. Az online magyar tanárok rugalmas órarendet kínálnak, tanulhatsz kora reggel, ebédszünetben, vagy akár késő este is. Csak ne felejtsd el figyelembe venni az időeltolódást az órák foglalásánál. Mivel az órák bárhonnan elérhetőek, könnyebb beilleszteni őket a napi rutinodba, a rendszeresség pedig az egyik legfontosabb kulcs a folyékony beszédhez. Valódi beszélgetések. Az appok és az önálló tananyagok nem tudnak valódi beszélgetési élményt nyújtani. De egy online magyar tanár igen. És az AI? Jogos a kérdés. Személyesen teszteltem több AI nyelvtanuló alkalmazást is, bár hasznosak lehetnek, de nem hibátlanok. Ha nem figyelsz, könnyen rosszul rögzülhet valami. Egy anyanyelvi tanárral való gyakorlás azonnali visszajelzést ad a kiejtésedről, szókincsedről és a nyelvtanodról. Ez az élő gyakorlat gyorsan önbizalmat ad. Ráadásul megtanulod, hogyan beszélnek a magyarok valójában, szlenggel, hanglejtéssel együtt. Rendszerezett, céltudatos tanulás, stressz nélkül. Sok önálló tanuló elköveti azt a hibát, hogy mindent egyszerre próbál megtanulni. Egy tapasztalt magyar nyelvtanár pontosan tudja, hogyan bontsa le a tananyagot könnyen emészthető egységekre. Egy jó tanárral egy tudatosan felépített tervet követsz, ami az eddig megszerzett tudásodra épül, anélkül, hogy feleslegesen ismételnél, vagy túl hamar haladnál előre. Az eredmény? Gyorsabb fejlődés és sokkal kevesebb frusztráció. Kulturális betekintés, ami életre kelti a nyelvet. A magyar nem csak egy nyelv, hanem egy gazdag és különleges kultúra része is. Egy jó tanár bevezet a szokásokba, ünnepekbe, hagyományokba és a hétköznapi kifejezésekbe is, amik a tankönyvekből kimaradnak. Ezek a kulturális elemek élvezetesebbé teszik az órákat, és segítenek megérteni, hogyan fonódik össze a nyelv a környezettel. Nem csak magyarul fogsz beszélni, hanem érezni is fogod, milyen használni a nyelvet. Curious about learning Hungarian with a friendly online tutor? Visit magyaráz.com to book your free consultation and get started. Bónusz. A motiváció és a számonkérés jó úton tart. Lássuk be, az önálló tanulást nehéz rendszeresíteni. Az élet közbeszól, a motiváció csökken, és hirtelen a nyelvtanulási céljaid háttérbe kerülnek. Egy online magyar tanár olyasmit nyújt, amit az appok nem. Számonkérést. Ha tudod, hogy valaki vár rád az órán, az lendületet ad. A tanárod bátorít, nyomon követi a fejlődésed, és segít, ha elakadnál. Ez a rendszeresség segít elkötelezettnek maradni, ez pedig a legnagyobb titka a hatékony nyelvtanulásnak. Ezekkel az előnyökkel a magyar nyelv online tanulása egy tanárral nem csak kényelmes, hanem hatékony stratégia a gyors és eredményes nyelvtanuláshoz. If you found this video helpful, please give it a thumbs up and subscribe to the channel for more tips on learning Hungarian. Your support means a lot and helps me create more content like this. Thank you for watching.